sziasztok, mert még később a Black Paint Team. Igazából most itt vagyok a suliba. A bot is sajnos megbetegedett. Igen, tegnap volt egy videó, tegnap előtt felkerült ugye a SimCity, illetve tegnap ugye felkerült ez a kínai cucc, kínai kósoló, kínai ilyen snack kósoló, és igazából ezért is bejelentkezünk innen a suliból, mert ugye kedves botalon sajnos megfázott, ugye, meg hány ingere van. Úgyhogy valószínűleg majd holnap lesz a videó. Na, azt mondta, hogy holnap mindenképpen akar jönni, illetve még ma este lehet, hogy elkezd majd vagy vlogozni, vagy egy nagyon menő gameplayt fog csinálni telefonon. De ez majd csak a későbbi. Nagyon szépen köszönöm. És nagyon, igen, a Boti nevében is nagyon szépen köszönöm ugye a 13 feliratkozót, illetve még mindig jöhetnek a rajzok, mert hogyha 10 rajz össze fog gyűlni, akkor lesz a sorsolás, és a sorsolásban lesz egy Milka csoki, meg ilyenek. Igen. És a képnek olyannak kell lennie, hogy ráírod, hogy kitől van és hogy kinek. Kötelező úgy lefotózni, mert hogy különben nem iszik el, és rólunk kell szólni, illetve a YouTube-ról. Szóval a YouTube, értek? Igen. Bocsánat a SimCity, aki megnézte a SimCity-t, annak bocsánat a fülkárosodásért. Nagyon hangos volt a játék. Igen, a bot meg elég halk. Ebben még bele kell jönni. Elnézést kérek. Most itt fel alá járkálok a udvaron. Igazából. Egy telefonnal is mindenki hülyének néz. De az teljesen mindegy. Mert nekem azt tetszik. Igazából úgy ennyi lenne. Most általában ilyen rövid vlogok lesznek, vagy holnap lesz Halloween a suliba, és lesznek videók. Illetve majd megyek le mamámhoz, ott is majd lesznek ilyen vlogok, minden nap ugye napi vlog. Ugye minden nap szeretünk vlogokat csinálni, illetve lesz majd egy, hogy holnap ugye Halloween, és a Halloweennal párhuzamosan lesz egy olyan videó, ami igazából, szóval igen, most csak így idejött ő hozzám egy osztálytársam, hogy mit csinál. Nem értem. Szóval ugye Halloween lesz holnap, és Halloweennal párhuzamosan majd csinálunk egy ilyen videót, hogy egy ilyen kis ilyen kis heti vlog, valahogy lesznek napi vlogok, minden nap. Ugyan, lehet egyedül, lehet én leszek egyedül, lehet a Boti, lehet ketten leszünk, illetve lesz ugye Halloween holnap. Szóval lesznek heti vlogok péntekenként, hogy milyen volt a suliba hetünk, meg ilyenek ugye. Ezen a héten kezdtük el YouTube-ozni, úgyhogy brutálisak vagytok, hogy már most 13 feliratkozónk van, úgyhogy nemrég kezdtük a videózni, ugye 3 napja, vagy 4, nem vagy 4, 24-én, akkor 3 napja kezdtünk a videózni. Na mindegy, még jól tudom. Na mindegy. Szóval, ha tetszett a videó, kérlek nyomjatok rá egy felfelmutató hüvelykujjat, illetve ha még nem tettél meg, iratkozzatok fel. Facebookos nem lesz a leírásban, mivel most fogom feltetni, és nem tudom, vagyis hát nincsen szóval nem tudom beilleszteni a Facebookot. Na mindegy. Szóval egyedül az e-mail lesz benne, illetve ennyi. És hogy rákeresek Facebookon a Black Paint Team, és hát Paint Team Black, igen, mivel ugye angol és megfordították. Szóval Paint, annyit írjatok be, egy Paint, Team, egybe, szó köz Black, és egybe ki fogja adni, ugyanaz a képünk. Szóval igazából ennyi. Nem mindegy. Ha tetszett a videó, kérlek nyomjatok rá egy felfelmutató hüvelykujjat, vagy ha még nem tettétek, még iratkozzatok fel, rajzolásánkat küldeni az e-mailbe, ami a leírásban megtalálható. Na, pá! Bence voltam. Halló!